Gyertek, nem sok időnk van. Gyere már, kisfiam! Jobb, hogyha itt hagyjuk. Hallod? Jobb, ha itt hagyjuk a papucsot. Papi, ezt el kéne rakni zsebedbe. Ezt rakd a papucsodat. Én is be akartam menni. Igen, akkor még bemehetsz. Te be akarsz teljesen menni? Te be akarsz jönni? Bandi nem akar bejönni, add meg. Rakd be a zsebedbe a kulcsot, légy szíves.